Sziasztok! A mai videóban a legsötétebb, legmegdöbbentőbb állatkísérleteket mutatjuk be, amelyek nem csak a tudományos világot, hanem az emberek lelkiismeretét is próbára tették. 1997-ben az egész világ megdöbbent, amikor egy egér hátán emberi fülhez hasonló struktúrát növesztettek. Ez az ikonikus kísérlet a vakanti fivérek nevéhez fűződik, akik biotechnológiai módszereket alkalmaztak művészeti pontossággal. A projekt célja az volt, hogy bebizonyítsák, lehetséges mesterséges szövetekkel emberi szerveket regenerálni. Egy biopolimer alapú keretet ültettek be az egér bőre alá, amely lehetővé tette a sejtek szaporodását és az életnagyságú emberi fül formájának kialakulását. Habár az egér maga nem genetikai módosításon esett át, a látvány és a koncepció etikai viták sorát indította el. Az emberek egy része a tudomány forradalmi lépéseként értékelte, míg mások undorral figyelték, hogy meddig hajlandók elmenni a kutatók. 1954-ben Vladimir Demikhov szovjet tudós megrázó kísérletbe kezdett. Egyik projektjében egy kutya fejét és mellső lábait egy másik kutya testéhez csatlakoztatta. Az eredmény egy kétfejű kutya lett, amely rövid időre képes volt működni. Mindkét fej önállóan mozgott, ivott és reagált a külvilágra. A projekt eredeti célja az emberi szervátültetések technikájának fejlesztése volt. Demikhov módszerei megalapozták a modern transzplantációs eljárásokat, de az állatok szenvedése és a groteszk látvány sokkolta a közvéleményt. A kérdés ma is fennáll, mekkora árat fizethetünk a tudományos haladásért. Az 1970-es években dr. Robert White amerikai sebész mélyen megdöbbentő kísérleteket végzett. Fejátültetési műtéteket hajtott végre majmokon, amelyek során egy majom fejét átültette egy másik testre. Az eljárás technikai sikernek bizonyult, mert az állatok rövid ideig életben maradtak és reagáltak a külvilágra. Azonban teljesen lebénultak, mert a gerincvelő összekapcsolására akkoriban nem volt mód. Dr. White kísérletei heves etikai vitákat gerjesztettek, és felmerült a kérdés, vajon egy napon embereken is elvégezhető lesz ez a műtét. A modern katonai orvostudomány az életek mentésére törekszik, de ennek ára sokszor felbecsülhetetlen. Az egyik legvitatottabb módszer a sertéseken végzett kísérletek sorozata volt, amelyeket harctéri sérülések modellezésére használtak. Élő sertéseket lőttek meg, vagy robbantásos sérüléseknek tettek ki, hogy megfigyeljék, hogyan reagál a test a sérülésekre, és teszteljék az orvosi beavatkozásokat. Habár ezek a kísérletek valóban hozzájárultak az életek mentéséhez a harctéren, az állatok szenvedése és halála sokakat felháborított. Az 1950-es és 60-as években Harry Harlow pszichológus megdöbbentő kísérleteket végzett rhesusmajmokon, hogy tanulmányozza az anyai kötődést és az érzelmi fejlődést. Harlow mesterséges anyákat készített, egyiket puha anyaggal bevonva, másikat pedig hideg fémből. A kísérletek során elválasztották az újszülött majmokat az anyjuktól, hogy megfigyeljék, melyik anya nyújt számukra vigaszt. Az eredmények bebizonyították az érintés fontosságát, de a majmok érzelmi traumákat szenvedtek, és gyakran súlyos viselkedési problémák alakultak ki náluk. Bár ezek a kutatások alapvető betekintést nyújtottak az érzelmi kötődés működésébe, az állatok szenvedése máig viták tárgya. A 20. század közepén számos kísérletet végeztek patkányokon, hogy megértsék a stressz hatását az agyra és a viselkedésre. Ezek során az állatokat áramütéseknek tették ki, gyakran kiszámíthatatlan időpontokban, hogy stresszreakcióikat tanulmányozzák. Ezek az eredmények alapot adtak a poszttraumás stressz szindróma, PTSD kutatásához, de az állatoknak el kellett viselniük a fizikai fájdalmat és a hosszú távú pszichológiai károsodást. Felmerül a kérdés, megéri-e az emberi tudomány érdekében ilyen kínokat okozni élő lényeknek. A 18. század végén Luigi Galvani itáliai tudós felfedezte, hogy az elektromosság hogyan hat az izomműködésre.
Kísérletei során halott békák végtagjait stimulálta elektromos árammal, amelytől azok megmozdultak, mintha életre keltek volna. Galvani felfedezése megalapozta az elektrofiziológia tudományát, de sokan furcsának és hátborzongatónak tartották a feltámasztott állatok látványát. Szerinted hol kell meghúzni a határt? Írd meg kommentben a véleményed, és ha érdekelnek hasonló témák, ne felejts el feliratkozni. Találkozunk a következő videóban.